fontos az, hogy megmaradjon és legyen egy olyan központi a fiataloknak, ahova tudnak jönni szórakozni, és hogyha kell, akkor a problémájuk van bármilyen tanácsért. Én köszönöm még egyszer a munkátokat. A 24 hónap után a Széchenyi terv által támogatott projekt befejeződik ez év január 31-én, de a fiók továbbra is folytatja munkáját. Az az elképzelésünk, hogy a jó ne változtass, mindenképpen azok a programok, amik hétköznap is működtek, valamilyen formában mindenképpen meg szeretnénk tartani ezeket, ugyanúgy a koncerteket is szeretnénk megtartani, lehet, hogy kicsit más formában, mivel a pályázat adta lehetőségeket, kicsit mások voltak, tehát például a koncertek valószínű, hogy nem lesznek ingyenesek, de azonban arról nem tettünk le, hogy a fiatal tehetségeket támogassuk. A korosztály sem változik, ugyanúgy a 12-29 év közötti fiatalokat várják a tanácsadásokra. 2 főállású munkatárs továbbra is dolgozója marad az ifjúsági klubnak, és ők folytatják tovább az ifjúsági klub működtetését. Ugyanúgy jelentkezni lehet a tanácsadásokra, előzetes bejelentkezés mindig szükséges ahhoz, hogy a pszichológiai, jogi, pályaválasztási, munkavállalási és pénzügyi tanácsadásokat igénybe vehessék a klubban. 2010 óta egy paradigmaváltás, hogy a fiatalokat nem problémának tekintjük, hangsúlyozta Téglási Kristóf főosztályvezető. Nekünk az a feladatunk akár kormányzati, akár minisztériumi, akár városi szinten, hogy segítsük nekik kiaknázni ezeket az erőforrásokat, a tehetséget, ami mindenkiben benne van ilyen-olyan téren, azt segítsünk kiteljesedni, úgyhogy az ilyen típusú műhelyek, inkább így mondom, mint a fiók is, abban segítenek, hogy a fiatalok bejöjjenek, elfoglalják magukat, értelmes, értékalapú szórakozást találjanak. A 2014-2020-as pályázati ciklusban van az Erasmus Plus program, ahol évente közel 1 milliárd forint van arra, hogy ifjúsági szervezeteket támogasson a minisztérium, mondta Téglási Kristóf, majd hozzátette, ha olyan pályázat születik, mint a fiók esetében, akkor biztosan számíthat Mosonmagyaróvár támogatásra a következő időszakban is. A helyi klub pedig addig is támogatja és segíti a fiatalokat, hogy kiteljesítsék mindazt, ami bennük van.